És akkor most jön az a rész, amit még én sem csináltam. Le kell szedni a szalagkábelt erről a zsanérról. Az látszik, hogy tulajdonképpen több helyen is oda van ragasztva, ez is tulajdonképpen itt végig rá van ragasztva. Belül van ez a kapcsoló is rá van ragasztva. Azt már észrevettem, hogy egy ilyen ügyes mozdulattal ez a rész így elválasztható egymástól. Így. És ez azért jó nekünk, mert hozzáférünk a kapcsolóhoz, ami itt található. Van rajta egy ilyen érdekes műanyag távtartó-szerűség, ami nincs rajta az eredeti kábelen, vagyis amit vettem. Tehát ezt lehet, hogy majd valahogy rá kéne rakni, át kéne rakni rá. És akkor tulajdonképpen talán megkezdhetjük azt, hogy ez ugye egy ilyen érdekes módon így föl van ide tekerve, ez a kábel, hogy el tudjon forogni a kijelző. Ezt innen le kéne tekerni, ez is körbe lehet. Nem tudom majd vissza, hogy fogom rakni. Letekertem. A következő feladat, hogy ezt a kapcsolót le kéne szedni erről a fém lapról. Úgy láttam, hogy ez úgy fog sikerülni, megfordítjuk, egy csavarhúzóval ide be tudunk nyúlni, és akkor be tudjuk feszíteni. Ez sikerült is, elvált a kapcsoló, fordítunk rajta, így, és aztán ebbe az irányba itt a résen kijön a szalagkábel. Így. Következő lépésben vegyük elő az új szalagkábelt, és hajtogassuk meg hasonló módon, mint az eredeti. Mindenképpen a fontos ez a Z-alak meghajlítása. Szerintem valószínűleg nem véletlenül vannak ott azok a szaggatott vonalak, annak a mentén kell meghajlítani egy ilyen Z-alakba, és ha így meghajlítjuk, akkor pont rá fog simulni a két csík egymásra, amit majd össze tudunk ragasztani. Illetve ugyanezt meg kell csinálni itt is. Itt direkt megvan ez a fehér trapéz. Ezt kell lényegében így behajtani. És így rá lehet hajtani egymásra szintén a két sávot, és egy sávunk lesz. Ennél a résznél itt szintén van egy fehér darab, ami egy öntapadós ragasztónak a fedő rétege, ezt eltávolítjuk, és akkor ügyesen ezt így össze tudjuk ragasztani. Eltávolítom a fedő réteget. Arra ügyeljünk a ragasztás közben, hogy a két szál teljesen párhuzamosan illeszkedjen aztán egymáshoz. Tehát ha úgy ragasztjuk össze, hogy így szögben van egymáshoz, az valószínűleg problémát okoz. Tehát ezt itt teljesen egységesnek kell látnunk. És azon ne csodálkozzunk, hogyha megnézzük most ezt a végét, akkor nem egyforma, nem ugyanott van vége, mert aztán ezt ebbe az irányba majd betekerjük, akkor pontosan ki fogja adni azt a hosszt. Ennek a hosszú szálnak az összeragasztását úgy érdemes megtenni, hogy levesszük a fedelet, és aztán innen, ebből a sarokból elkezdve összeragasztjuk, mert itt a sarkoknak illeszkednie kell egymásra, ez a cél, hogy ez a sarok
a két sarok teljesen fedje egymást. És aztán innen végig lehet húzni, hogy összeragadjon a szál. Ha jól ragasztottunk, akkor látszódnia kell annak, hogy ez a két szál, aminek a fekete az egyik oldala, nem ér össze, mert az egyik hosszabb, mint a másik, hogy a körbetekerést meg tudjuk csinálni. Ezután hajlítsuk meg a mikrokapcsolónál is a szalagkábelt ilyen Z alakban, illetve 90 fokba forgassuk be, és ragasszuk rá azt a kis műanyag darabot, ami az eredetén is rajta volt. Ezután próbáljuk meg berakni a helyére a mikrokapcsolót. És most be kell ragasztani a helyére. Így. Ezután vegyük le innen is a ragasztónak a takarópapírját. Ezután következhet a szalagkábel felragasztása. Arra ügyeljünk, hogy nehogy túlságosan távolra helyezzük ezt a fekete csíkot ettől a fém darabtól, tehát próbálom tehát ne erre felé mozduljon, nehogy így elmozduljon, lehető legközelebb, tehát így lefelé, most éppen, és így helyezzük el ragasztáskor, mert egyébként ez a része itt bele fog ütközni a zsanérnak egy darabjába. Itt a ragasztásnál ügyeljünk arra, hogy ez a távolság, ez meglegyen, mert egyébként majd problémáink lesznek. Tehát erre a távolságra ügyelni kell, illetve hogy ugye merőleges legyen erre a szalag. Ezután következhet a zsanér és ennek a fémdarabnak az összehelyezése. Tartsuk így a zsanért, rugó legyen itt alul, és akkor így ilyen helyzetben kell visszapattintani. Ellenőrizzük, hogy el tud-e fordulni a zsanér, és nem akad-e be itt, amiről beszéltem. Akkor most jön az a rész, hogy körbe kell tekerni a tengely körül ezt a fekete szalagrészt, 2,5 fordulatot kell tekerni, a második fordulat után érdemes meghúzni, hogy feszes legyen, mert éppen hogy elég a szalag, és akkor az utolsó fél fordulatot is jól meg tudjuk csinálni. Végeredményben ilyennek kell lennie. A másik oldalon jön ki a kábel ehhez képest, és feszesnek kell lenni a fekete résznek. Ezután következhet a burkolat visszahelyezése. Arra kell ügyelni, hogy ez a vágat a rugós résszel ellentétes oldalon legyen, így. Az alját elhelyeztük jól, akkor a tetejét rakjuk rá, közben itt fogjuk a szalag végét, hogy ne tekeredjen le. És ezt csak helyére kell pattintani. Ezután helyezzük vissza a szalagkábelt a csatlakozóba, az LCD panel hátuljába. És csukjuk rá a fedelét, óvatosan, de erősen. Rakjuk be ezt a zsanért a helyére, egy picit hátulról megnyomjuk az LCD panelt, hogy kiemelkedjen, és akkor be lehet helyezni a lukakba. Így. És visszarakjuk. Érdemes visszanyomni az LCD panelt. Így.